Sohasem fogom elfelejteni azt az éjszakát, csak ültem és azt kérdeztem, hol van Isten? Bill maga is orvos, felesége Tony pedig betegápoló. Amikor Tony szűnni nem akaró hányingert érzett, elhatározták, hogy kivizsgáltatják. A vizsgálati eredmény szerint a méhében egy ciszta fejlődött, de ez volt a kisebb baj. Az ultrahang kirajzolta, hogy egy golflabda nagyságú daganat is kifejlődött. Kiderült, hogy Tony hasnyálmirigyrákban szenved. Önök mindketten az orvosi szakmában dolgoznak. Mit jelentett ez, amikor meghallották a szót, hogy rák? Mindig úgy gondoltam, hogy ez a halálos ítélettel legyen értékű. Azért szoktam imádkozni, hogy az Úr használjon engem arra, hogy a családom közelebb kerüljön hozzá. Persze nem igazán erre gondoltam. De még más rossz hír is várt rá. 2 héten belül kiírtak az operációra. Rendben van, mondtam. Történjék, aminek történnie kell. Hamarosan majd mindenki megkönnyebbülve gondol vissza a múltra, de valójában nem így történt. A daganat egy artériába volt burkolva. Az orvosok megállapították, hogy ezt a rákot nem lehet megoperálni. Gondolom, nem volt könnyű azt hallani, hogy menthetetlen. Sajnálom, de nem lehet operálni, mondta a sebész. Azután odajött az onkológus, és így szólt. Nem igazán tudok mit tenni. Próbálkozhatunk ezzel-azzal, sugárterápiával, de nem sok az esélye, hogy használ. A statisztika szerint a hasnyálmirigyrákot kevesen élik túl. Az Egyesült Államokban idén regisztrált több mint 31 000 esetből csak 360-an számíthatnak erre. Tony kilátásai rosszak voltak, de ő megerősítette magát hitében. Úgy éreztem, ha a gyülekezet előjáróihoz fordulok, hogy imádkozzanak értem, akkor meg fogok gyógyulni, valami azt sukta bennem, akkor minden rendbe fog jönni. Tony megpróbálkozott egy újabb kezeléssel a Johns Hopkins Egyetemen. Annyi besugárzást kapott, amennyit csak a teste el tudott viselni. Ám semmit sem javult. Úgy legyengült, hogy 7 hónappal a diagnózis felállítása után már az ágyból sem tudott kikelni. Tudta, hogy most már csak egyet tehet, imádkozhat. Az egész családja összefogott, hogy az Úr beavatkozását kérjék. Egy ponton az ember elérkezik ahhoz, hogy mindenét átadja az Úrnak. Azt mondtam, Istenem, ha még szükséged van rám ezen a földön, akkor te tudod, hogy hogyan szabaduljak meg ettől a tumortól. De ha már elvégeztem a rám szabott munkát, akkor mindnyájan a mennyre nézünk, és beletörődünk a te akaratodba. Teljesen alárendeltem magam az Úrnak. Akármit tervezel, én teljesen elfogadom, azt mondtam Istennek, és ekkor nagy békesség szállt rám. A békességet azután jó hírek követték. Mindössze néhány héttel az ima után elkezdett javulni az állapota, és már a hányinger elleni gyógyszerekre sem volt szükség. Ez Billt is teljesen meglepte. Naponta közel 40 kilométert biciklizett, majd teniszezéssel folytatta. Egyszer engem is kihívott egy játszmára, és 6-3-ra megvert. Rögtön revansot akartam, és akkor 6-0-ra kaptam ki. Viccelni próbáltam vele, ez így nem fair, hiszen tele vagy gyógyszerrel, mondtam. Tévedsz, felelte, egyáltalán nem szedem őket. Tony újabb tomográfiai vizsgálatot kért, ez alkalommal az eredmény maga volt a csoda. Amint ez a radiológus meglátta a tomográfiai eredményeket, újra és újra csak ezt ismételgette. A daganat eltűnt, a tumor megsemmisült, semmi kétség. Újra és újra megnézte a vizsgálati eredményt, nagyon sokszor, mert még a sebnek sem volt nyoma. Még a helye sem látszott annak, ahol korábban az elpusztult sejtek voltak. Családja eközben valóban közelebb került az Úrhoz. Nehéz, de érdekes utazás volt. Nem állítom, hogy örülök annak, amin átmentem, azonban az Úr jót hozott ki belőle. Ezért vagyok neki hálás. Megerősödött közöttünk a családi összetartás, és megerősödött a hitünk. Bill újra elkötelezte magát az Úr Jézus Krisztusnak, és rendkívül hálás a felesége gyógyulása miatt. Úgy gondolom, vannak idők, amikor be kell csuknunk az orvosi szakkönyveket, és ki kell nyitnunk Isten igéjét, a Bibliát. Arra a kérdésre, hogy ma is létezik-e isteni gyógyulás, azt kell mondanom, nagyon is. Azóta megtanultam, nem azért kell imádkoznunk, hogy Uram, ha ez a te akaratod, mert Istennek az az akarata, hogy meggyógyuljunk, ugyanúgy, mint hogy az is, hogy üdvösségre jussunk. Mindnyájan az ő kegyelméből gyógyulhatunk meg.